Március 13-a van. Az illatos hunyorok, amik védettek, már ilyen 30-40 centisre nőttek. Itt közte az illatos ibolyák lila színekben, illetőleg fehér színben is láthatóak. Aztán itt van az odvas keltike, ami lehet ilyen fehér vagy lila. Az ujjas keltikétől úgy tudjuk megkülönböztetni, hogy a virágok szirmok között ezek a múrva levelek, ezek sima szélűek, ellentétben az ujjas keltikével, ahol ezek ilyen tenyérszerű formát alkotnak. Itt a csalánlevelek mellett egy eléggé elnyílt májvirág, ami védett. Közben fölöttünk a hollókat lehet hallani és látni. Itt egész szép virágos lila színű ibolyák vannak, kicsit ilyen cirmos jellegűek. Itt rengeteg a holló. És akkor itt pedig a salátaboglárka. Az virágzik, aminek a levelei ehetőek. Itt virágzik a pettyegetett, más néven orvosi tüdőfű. És még ott is. És még itt a kis patak közelében találjuk a sárga tyúktarét, de amúgy ő szárazabb helyeken is szépen el van. Aki viszont tényleg szereti a nedvességet, az itt az aranyos veselke, vagy aranyveselke, ki mindig igyekszik a patakok és nedves helyek közelében nőni. Valamint itt van még a szártalan kankalin, aki védett.